Sziasztok emberek! Jenny meg fog tálalni egy incsiklandó kajával, amelyik egy finom puding. Világon szokásos enni, pedig kanállal szoktuk. Hát, adjad! Na, szép kis vacsorámat. Zabálhatjuk is. Mi adtad, hogy beleessen pudingba, te? Szerencsétlen majom. A kedvencem. Azt hiszem, eleget zabáltam. Sziasztok ember! Akinek tetszett, nyomja egy like gombot, akinek nem, azt nem. És iratkozzatok föl. Sziasztok!